Szulita és Denis házassága a fellegekben jár. Ez egyáltalán nem túlzás, hiszen a bátor és vakmerő artistapár éppen úton van legnagyobb álmuk felé. 14 méter magasan, védőháló és biztosító kötél nélkül nyakforgás gyakorlatra készülnek, méghozzá Budapest óriáskerekén. Ha ez sikerül, produkciójukkal világrekorderek lesznek, hozzájuk hasonlót eddig még senki nem vitt véghez. De előbb ismerjük meg, hogyan is jutottak el idáig. Pontosan 18 éve alkotnak egy párt, nem csak a munkában, de a magánéletben is. Céljuk mindig is az volt, hogy a tömegből kitűnjenek, mára pedig ez annyira jól sikerült, hogy ők az első LED artista pár a világon. Ebben is tevékenykedünk leginkább, ugye légtornászatban, de mellé rengeteg más különböző produkciót is létrehoztunk, hogy van olyan helyszín, ahol nem tudjuk előadni a légtornász produkciót, ezért most már úgymond leszálltunk a talajra is, hogy tudjunk produkciót előadni bárhol. Kreativitásuknak semmi sem szab határt, ők még saját otthonukat is próbateremmé varázsolták, és itt készítik a viccesebbnél viccesebb videóikat, ahol szó szerint a plafonra másznak egymástól. De arra is volt már példa, hogy a Margit hídról lógva mutatták be nem mindennapi artista számukat. Produkciójukat pedig igyekeznek minél izgalmasabbá és egyedivé tenni. Elkezdett a Denis gondolkozni azon, hogy milyen új dolgot lehetne csinálni, hogy mivel tűnhetnék ki a tömegből, amivel egyediek tudnánk lenni, és hát szerencsére ő dúl benne a kreativitás, és minden nap előáll az új ötletekkel. Kicsit és hát, sok is van belőle. Kicsit. És akkor így született meg az, hogy világítsunk a levegőben, hogy valahogy a kosztümjeink így fénybe boruljanak. Így születtek meg azok a LED kosztümök, amikben még Marics Peti és Stana Alexandra is táncolt a Dancing with the Stars színpadán, és amiben Szuli és Denis páratlanná váltak a légtornász világban. Ez egyedileg tervezett. Hát, így néznek ki. LED, még nem világítanak, artista kosztüm, de tudnak. Magic. Meg is mutatom. Hogyha így csettintek egyet, akkor piros lesz. Piros lesz. De bármilyen szint is tud, persze természetesen, mert miért ne tudna. Tehát ezt mi egyedileg tervezzük, kivitelezésben is ugye a kosztümtervezők megtervezték, majd megvarták és ideadták, és utána kerültek bele a technológiai dolgok, ugye a LED szalag és a chip. Let's go! És most indulunk az utolsó próbájukra, ami a főpróba is egyben a nagy nap előtt. Mindehez hatalmas nyugalommal és mosollyal állnak hozzá, semmi izgalmat vagy félelmet nem látok az arcukon, pedig hamarosan 14 méterre Budapest felett fognak lógni. Sokat kell csinálni, sokat kellett is csinálni ahhoz, hogy ez ilyen teljesen olyan hétköznapian menjen. Persze azért megdobban a szív, amikor már egy kicsit följebb mész. Például ez a 20 méternél ez már egy kicsit azért nálunk is azért megdobban a szív, de igen, amit megcsinálsz 1-2 méteren, azt kell ott 20 méteren is megcsinálni. A veszélyes produkcióra évek óta készülnek, igazi bakancslistás álom ez számukra. Elszántak és nem riadnak vissza semmitől, gyakorlatuk azonban balul is elsülhet, sőt végzetes is lehet, még hallani is ijesztő. A nagy truváj, a slussztrükk. Az lesz a világrekord kísérlet, amit egy nyakforgás. Az én nyakamon fog lógni a Szuli a nyakával, és úgy fogjuk forgatni ezt. És akkor úgy a Denis bepörget, és én meg beforgok, és beindítjuk az óriáskereket. Azt nem tudjuk, de... Eljött a nagy nap, és vele az izgalom is megérkezett Szuli és Denis arcára. Félelem, elszántság és izgatottság, nagyon várják már, hogy a magasban legyenek. Én is nem izgulok. Igen, nagyon izgulok. Nem is tudok mit mondani, amúgy. Kicsit ki vagyunk, de amúgy jó minden. Magas, minden. Nem csak a hideg, de a szél is nehezítő körülmény, erre pedig ők sem voltak felkészülve. Ebben a hidegben nagyon nehéz. Annyira megfagy a testem, és nem érzem konkrétan, hogy mi hol van, de nem baj, úgyis majd koncentrálunk, és akkor
100%-osan megcsináljuk. A show elindult, a színpadra lépésük után csak a boldogság látszódik a szerelmesek arcán. Eljött azonban a pillanat, nehezítő és nem várt körülmények között Sully és Denis magabiztosan indulnak lehetetlennek tűnő küldetésük felé. A magasba érve, egymásba kapaszkodva elkezdik gyakorlatukat. Itt már senki másra, csak egymásra számíthatnak. Minden mozdulat számít, most nem hibázhatnak. Örömkönnyek között érkeztek vissza a valóságba, itt még csak nem is sejtették, hogy túl teljesítették. 14 méter helyett 18 méter magasan voltak, ami megegyezik az együtt töltött éveik számával. Sully és Denis tehát világrekorderek, álmuk pedig valóra vált. Szuper! Király volt, megcsináltuk, igen! Igen, ennyi. Nagyon király volt, nagyon izgultunk, úristen, annyira izgultunk, hogy mielőtt még felmentünk, meg elkezdett az egész, itt a torkomba volt, egy gombozva az egész testem, és már konkrétan nem tudtam, hogy érzem magam, mennyire izgulósan, meg rosszul, meg közben jól, meg adrenalin, meg minden igen, volt egyébként. Vegyes érzések, nagyon. Úristen. A rekorderek még fel sem ocsúttak az élményből, már is új célokat tűztek ki maguk elé. Innentől kezdve nincs lehetetlen számukra. Következő, most így hirtelen nem tudom, London Eye, nem tudom, nem? Szerintem nem tudom. Egy kis ideig még pihi. De egyébként imádom az ilyen kihívásokat, imádom az ilyen izgalmas dolgokat. Minden esetre, ha lesz következő, akkor szinte mindenféleképpen melegbe. LED artistáink tehát megállíthatatlanok, mi pedig méltó lehetünk büszkék teljesítményükre. Lelkesedéssel és elszántsággal vetik bele magukat következő sokkoló produkciójukba, amire talán már nem is kell olyan sokat várni.